Magyarország államformája Szent István óta királyság volt. Később a kialakult hagyomány szerint uralkodó az lehetett, akit az esztergomi érsek a Szent Koronával megkoronázott. Így volt ez évszázadokon át. De az első világháború végével minden megváltozott. A történelmi országterület szétbomlott, az utódállamokat forradalmak rázták. A királynak mennie kellett. Ebbe azonban nem mindenki törődött bele. 1921 húsvétján a magyar történelem ismét sorsdöntő pillanathoz érkezett. Nagyon szép szertartás volt. Igazán méltó az ünnephez. Valóban. Azt hiszem, szükség is volt most erre. Nehéz idők után. Jöttek Kőszegről, Sárváról, Körmendről is, ahogy szoktak. De Nagyszent Mihály a határ túloldala. Onnan elmaradoztak. Sok. Észre se vettem, de elment az idő. Ideje nyugovóra térni. Köszönöm a társaságot. Ilyen késői órán is. Én meg a vendéglátást. Kegyelmes uram. Igen? Vendég érkezett. Erdődy Tamás gróf. Kéri, jöjjön le hozzá. Én? Nem mer bejönni közénk? Van vele még valaki. Még valaki? Kicsoda? Úgy hiszem, jobb lesz, ha jön. Megbocsássanak. Hol van Erdődy gróf? Önben kit tisztelhetünk? Jó estét! Nem ismer? Nem. Ó, felséges királyom! Az első világháború végén nem csak az osztrák-magyar monarchia került végveszélybe, de a királyság intézménye is. 1918-ban Bécs és Budapest utcáin köztársaságpárti forradalom söpört végig. A Habsburg-Lotaringiai ház utolsó uralkodója, aki első Károly néven osztrák császár, negyedik Károly néven magyar király volt, lemondott uralkodói jogainak gyakorlásáról, és családjával együtt önkéntes számüzetésbe vonult. Az egykori szétválaszthatatlannak mondott birodalom összeomlott. Két magja, Ausztria és Magyarország királyságból köztársaság lett. Valójában szinte el se tudjuk képzelni mai fejünkkel, hogy milyen fordulatokat hozott a korszak. Háborús veresség, egy új állam kialakításának próbálkozásai, az alkotmányos monarchia megbukik, követi a népköztársaságnak nevezett köztársasági berendezkedés, aztán tanácsköztársaság, kommunista diktatúra, végül pedig az ellenforradalmi fordulat. Ami talán a sajátossága lehet mindegyiknek, hogy nem tudott konszolidálódni, tehát az egész korszakban egy bizonytalanság van. Nem csak, hogy nem volt legitim kormányzata Magyarországnak, de nem volt egy olyan hatalmi tényező sem, amellyel az antant hatalmak hajlandók lettek volna tárgyalni a békefeltételekről, és ebből következően 1920-ban sort kellett keríteni a választásokra, és az ekkoriban felállt nemzetgyűlés, ami egyébként 1926-ig volt az ország törvényhozó testülete, újra rendezte az államforma és az államfői hatalom kérdését is. Az államforma ismét királyság lett, de király nélkül. Király nélküli királyság fogalmával kapcsolatban sokan úgy vélik, hogy ez egy téves vagy megtévesztő fogalom, hiszen a királysághoz általában az állandóságot, a folytonosság fogalmát kötjük, de
Kétségtelen tény, hogy létezik ilyen fogalom. A 20. századi Európában nem gyakran fordult elő, a két világháború közötti Magyarországon, és aztán majd a 40-es évektől egészen 1975-ig Spanyolországban. A fogalom azt jelenti, hogy hosszabb ideig nincsen betöltve a trón, és erre az időszakra választanak régenst, kormányzót, nádort, helytartót vagy homo regiust. Magyarország esetében 1918-ban először ugye a népköztársaság, majd pedig a tanácsdiktatúra következett. Mind a kettőt az újrakezdés, az 1920-as újrakezdés során úgy ítélték meg, hogy ez egy forradalmi aktus volt, és ilyen módon a jogfolytonosság fogalmába nem fér bele, és ezt meg kell haladni, illegitimnek kell nyilvánítani, és ezt két törvényi rendelkezéssel érték el. Magyarország államformája továbbra is a királyság, a viszmajor időszakára választanak egy kormányzót, és az állami hivatalok nevében pedig a magyar királyi jelzőt fogják használni. Horthy Miklós, az osztrák-magyar haditengerészet tengerésztisztje, Ferenc József korábbi szárnysegédje, a Tanácsköztársasággal szemben létrejött szegedi ellenkormány egyik vezetője. 1920. március 1-én a Nemzetgyűlés a Magyar Királyság kormányzójává választja. Ettől kezdve államfőként ő lett a legfontosabb politikai szereplő az országban. Horthy megkoronázása, királlyá választása nem jöhet szóba, hiszen Magyarországon a hagyományok azt diktálják, hogy nagybirtokos, mágnás családból, katolikus vallással lépjen valaki trónra. Horthy ezzel szemben egy alföldi, középbirtokos, református köznemes származását tekintve, ugye a Habsburg háznak a hagyományaival szemben. Horthy kormányzó lett a hadsereg főparancsnoka. Ő nevezte ki a megválasztott miniszterelnököt, nemzetközileg ő képviselte az államot, a törvényjavaslatokat egyszer visszaküldhette. De nem volt vétójoga, általános kegyelmet nem adhatott, a nemzetgyűlést bármikor nem oszlathatta fel, és nem napolhatta el. Fontos elmondani erről az intézményről, hogy már az ezt bevezető törvény címéből is kiderül, hogy ezt egy ideiglenes államfői tisztségnek szánták. A jogkörei egy mai köztársasági elnök viszonylatában, vagy akár egy korabeli köztársasági elnök viszonylatában sem voltak erősek, inkább egy reprezentatív funkciói köztársasági elnök szerepkörének feleltethető meg ez a kormányzói jogkör. A kormányzóságot és a király nélküli királyságot azonban nem csak a magyar politikai elit tartotta ideiglenes megoldásnak. Akadt, aki minél hamarabb változtatott volna ezen a helyzeten. 4. Károly önmagát az ország törvényes urának tekintette, a Szent Koronára tett esküjét komolyan gondolta, és erről 1920 májusában Horthyt levélben tájékoztatta is, hogy minél előbb vissza kíván térni az országba, és át akarja venni az ország irányítását. Ó, felséges királyom, ön itt? Jól látja, püspök úr. Ki tud még erről? Még senki. De most sok munka van előttünk. Miniszterelnök úr! Miniszterelnök úr! Igen? Bocsásson meg. Tessék. Telefonon keresik. Sürgős. Most? De miért, ki az? Nem mondja meg. Mi az, hogy nem mondja meg? Ha most azonnal induljak, Értem. Rendben. 1921 húsvétján Teleki Pál miniszterelnök a Szombathelyhez közeli Iváncon tartózkodott. Éjjeli riasztásakor még nem tudta, hogy a ráváró találkozó az ő életében is fordulatot hoz. Püspök úr? Miniszterelnök úr, gróf úr. Köszönöm, hogy ilyen gyorsan ideért. Éjfél után riasztottak. Mi ez a nagy fontosságú esemény?
A király van itt. Ki? Károly? Itt a palotában? Igen. Most érkezett? Igen. Igen. Teleki a feljegyzések szerint meglehetősen nyugtalanul reagált a király megjelenésére, és azt hangoztatta, hogy túl korai a visszaérkezés. Minden el van intézve. Minden el van intézve. Nem, felség. Semmi sincs elintézve. Képtelen vállalkozásba fogott. Ha elfoglalja a trónt, az országot román, csehszlovák csapatok rohanják le. Vannak támogatóink. Franciaország nem ellenzi a visszatérésemet. A legcsekélyebb mértékben sem. És a britek sem. Meg fogják akadályozni a fegyveres beavatkozást. Proklamációt bocsátok ki. Ismét királyság lesz. Igen. Először a Dunántúlt szervezzük meg. Szombathely lesz a székhely, aztán haladunk tovább. Ez ellenszegüléshez vezet. A polgárháborút kockáztatja. Mert a megjelenése olaj a tűzre. Hát felbojdul minden. Hőszeretett magyarjaim támogatni fognak. Rossz időzítés, felség. Őszintén megmondom, hogy ne legyen baj. Ő felsége azonnali elutazása lenne kívánatos. De ha ez lehetetlen, csak egy út lehetséges. Azonnal Budapestre menni. Azonnal? És jelenteni Horthynak Magyarországra érkezését. Úgy el lehet kerülni, hogy bárki puccsra gondoljon. Ein zurück geht es nicht. Most már nincsen visszaút. A kocka el volt vetve. 1921 húsvétján Magyarország korábbi királya átlépte a határt, és a kormányfő előtt egyértelművé tette, vissza kíván térni, és újra uralkodni akar. Károly teljesen titokban, inkognitóban érkezett meg Szombathelyre. Az akciója nem volt előkészített, nem volt szervezett, és csak egy nagyon szűk kör értesült előzetesen Károly visszatérési kísérletéről, terveiről. Nem jöhetett szóba, legalábbis nyilvánosan, hogy ő hazatérjen Magyarországra, hiszen ez beleütközött az Antant tilalmába, illetve ne feledjük, hogy a Magyar Nemzetgyűlés is az államfői kérdésben való döntés jogát magának fenntartotta, Horthynak a személyéről is a Nemzetgyűlés döntött, tehát van egy magyar közjogi zavar és probléma, amire az előbb utaltam, illetve az Antantnak a nemzetközi tilalma. Így tehát 4. Károly Svájcból Magyarországra visszatérni, egy nemzetközi utazást végrehajtani csak illegalitásban tudott, ezért a furcsa elmaszkírozás, a álpapírok és minden egyéb különleges, konspiratív jellege ennek a visszatérési kísérletnek. A Károly által Szombathelyen említett brit és francia támogatás gyenge lábakon állt. Arra hivatkozott, hogy a francia külügyminiszter Aristide Briand bíztatta őt erre az akcióra. Ez valószínű nem volt helytálló, ezt pedig Lorenzo Schioppa apostoli nunciusnak a nemrég magyarra fordított irataiból tudjuk, aki szintén ismerte ezt a történetet, de utána érdeklődött más francia politikusoktól, és azt a választ kapta, hogy sem a francia kormány, sem más Antant kormány nem támogatná Károly visszatérését a magyar trónra. Trianon 1920 a béke aláírása óta finoman szólva is borús a viszonyunk a szomszédállamokkal, ezt megfejelte a király visszatérési kísérlete, hiszen bár ez elvileg egy belpolitikai kérdés volna, mégis nagyon is érintette a szomszédállamokat. Gondoljunk csak bele egy cseh kiskatona esetébe, aki már fölesküdött egyszer a világháborúban 4. Károlyra, ez lojalitási konfliktust fog nála okozni. Éppen ezért nagyon erősen reagáltak, részleges csapatösszevonásokat is végrehajtottak, tehát okkal feltételezzük, hogy erős ellenlépések következtek volna, ugyanakkor nem tudhatjuk, hogy valóban beváltották volna a fenyegetésüket, vagy sem, ha a királynak sikerül a visszatérési kísérlete. Az utódállamok hadereje egyenként is felülmúlta a magyar haderőt, így tehát a katonai ellenállásra nem lehetett gondolni, és hát a román megszállásnak az emlékei pedig még élénken éltek az országban, hiszen 1919-ben Győr környékéig jutottak a románok, így tehát a katonai ellenállás elképzelhetetlen. Más kérdés, ahogy arra már utaltam, hogy valóban bekövetkezett volna-e a király sikere esetén a szomszédállamok támadása. 1921. március 27-én hajnalban készen állt az automobil, hogy Károlyt Szombathelyről Budára vigye.
Találkozása Horthy Miklós kormányzóval 20. századi történelmünk sorsdöntő pillanata. Felség! Bemutatom Almási László grófot, Püspökvárunk lakóját, aki nem csak pilóta, de a legjobb sofőr, akit ismerek. Vele biztonságban lesz. Felség, örül a szívem, hogy láthatom. Én is örülök, ifjú gróf. Számítok önre. Teljes titokban kell maradnunk. Úgy lesz. A jármű készen áll. Indulásra kész. Hálás köszönet a vendéglátásért, Mikes püspök. Nem sokára ismét számítok önre. Menjünk. Károly sofőrje nem más, mint az az Almási László gróf, akit az Angol beteg című filmből sokan ismerhetünk, és ebben az időben Szombathelyen élt, és ő volt Mikes János püspöknek is a sofőrje. Itt a király. Mit mond? Kormányzó úr, a király van itt. A király? Az lehetetlen. Ő az, egészen biztos. Automobilon érkezett. Beszélni kíván a kormányzó úrral. Felség. Tengernagy úr. A történet ezen a ponton kiismerhetetlenné válik. Hogy mi hangzott el a titokban megérkezett király és a vasárnapi ebédtől felállított kormányzó között, egymásnak teljesen ellentmondó forrásokban maradt ránk. A budai várban egy szabályos hatalmi harc zajlott le, egy jó 2 órás, 2,5 órás küzdelem a hatalomért. Károly a visszaemlékezéseiben megemlítette, hogy Horthy azzal nyitott, hogy ez szerencsétlenség az országnak, az uralkodónak azonnal el kell hagyni az országot és vissza kell térni Svájcba. Majd ezután különböző feltételeket támasztott ahhoz, hogy esetleg a hatalom átadásáról tárgyaljanak. Értse meg, hogy meg kell várnunk Párizs válaszát, felség. Addig is arra kérem, hogy térjen vissza Szombathelyre. Horthy azt állította a visszaemlékezéseiben, hogy a találkozó rendkívül szívélyes légkörben zajlott. Horthy elmondta ennek során, hogy ő nem annyira a kormányzói eskühöz hű, hanem inkább az uralkodóra korábban letett eskühöz, ezért bármikor kész átadni a hatalmát, amikor, és ez fontos, a körülmények erre alkalmat adnak és kedvezőek lesznek ehhez. Felség, értse meg, szeretném a trónon látni. Uralkodómra tett esküvőhöz hű vagyok, és hű leszek. Hálás vagyok ezért. És higgy el, bírom a franciák támogatását. Minden el van rendezve. Minden el van rendezve. Az uralkodó ugyanakkor ragaszkodott ahhoz, hogy Horthy adja át a hatalmat, többször is felszólította erre. Erre Horthy válaszul újabb és újabb kifogásokkal állt elő. Hadd ismételjem meg. Azzal a határozott szándékkal érkeztem, hogy átvegyem a hatalmat öntől. Ennek feltételei lesznek, felség. Horthy Miklós elmondása szerint egyébként ezután is szívélyes légkörben folyt a találkozó, tehát Károly bele is egyezett, és mielőtt elbúcsúzott volna, a Mária Terézia rendet, valamint az Otranto és Szeged hercege címet adományozta állítólag Horthynak. 4. Károly az egész 2 órás jelenetsort egyfajta kalmárkodásként az ő személyéhez, az Isten kegyelméből való uralkodó személyhez méltatlan eseménysorként érte meg, hogy tulajdonképpen a saját kormányzója tagadja meg tőle a hatalmat, és nem adja át neki az őt megillető jogok
gyakorlásának lehetőségét. Úgy gondolom, hogy a visszaemlékezés alapján kijelenthetjük, hogy Horthy saját magát feljebb való pozícióból értékelte, mint Károlyt, akit önmagához képest egy jóhiszemű, ám tudatlan kisfiúnak tartott, fogalmazhatunk akár így is. Ami biztos, hogy a király sikertelenül, eredménytelenül távozott a találkozóról, Horthy kellően határozott volt, és Károlynak az eltökéltsége megtört a kormányzóval szemben. Taktikusan és ügyesen irányította a bizonytalanabb királyt Horthy, egy pillanatig sem kérdőjeleződött meg benne valószínűleg a kormányzói tisztség további megtartásának igénye. 4. Károly tárgyalása Horthy Miklóssal nagyjából 2 óra után véget ért. Az uralkodó ezt követően úgy döntött, hogy visszatér a szombathelyi püspöki palotába. Egész önuralmam megfeszítésére volt szükségem, hogy ne vegyem tudomásul, amiket Horthy mondott. A magyarok iránti szeretetből hallgattam, és abban a folyton erősödő meggyőződésemben, hogy ennek az embernek a kezéből ki kell ragadni az ország sorsának intézését. Hűtlen, csökönyös ellenállást találtam itt. 2 órás tárgyalásunktól akkori és mai szilárd meggyőződésem szerint hazánk léte vagy nem léte függött. Megkértem a királyt, hogy legyen továbbra is bizalommal irántam, és megkérdezésem nélkül Magyarországot illető semmilyen vállalkozásban ne fogjon. Mindenkit, aki csak látta a királyt, esküvel köteleztünk a titoktartásra. Károly csalódottsága érthető, hiszen egyáltalán nem volt arra fölkészülve, hogy Horthy vele szemben ellenállna. Az admirálisra úgy tekintett, mint a Habsburg családhoz végletekig hű katonájára, és ez valóban így is volt. Horthy Ferenc József szárnysegédje volt, nagyon tisztelte Ferenc Józsefet, így aztán a király tényleg nem számított arra, hogy Horthy ellen fog állni. Károly király néhány nappal később, április 5-én távozott Szombathelyről. Visszatérési kísérletének legfenyegetőbb következménye, hogy 1 hónapon belül a csehszlovák és a román, majd a román és a szerb-horvát-szlovén vezetés is kölcsönös katonai védelmi megállapodást kötött. 4. Károly jelenléte hullámokat vetett a közéletben is. Április 13-án, néhány napos kormányválság után Teleki Pál miniszterelnök lemondott. A húsvéti királyjárás örökre a történelemkönyvekbe vésődött, de emlékezetét elhomályosítja, hogy az uralkodó ugyanabban az évben még egyszer megpróbált visszatérni a trónra. Az októberi vállalkozás azonban fegyveres összecsapásba torkolt. A budaörsi csatának halálos áldozatai is lettek. Az újabb sikertelen kísérlet végén Károly ismét elhagyta Magyarországot, ezúttal örökre. 1921. november 6-án a Nemzetgyűlés kimondta a Habsburg ház trónfosztását, vagyis azt, hogy Károly király uralkodói jogai megszűntek, de a nemzet a királyság ősi államformáját változatlanul fenntartja. Azt láthatjuk, hogy Horthy nagyon sokakat biztosított róla, kifejezetten taktikai célból, hogy ő csak a királynak foglalja a magyarországi vezető pozíciót, és ha a megfelelő helyzet bekövetkezik, át fogja adni. Erre sosem került sor. József főherceg egyik ellenfele Horthynak úgy említette, hogy Kelenföldnél bevonult Budapestre, megígérte, hogy majd átadja a hatalmat, és 20 év után se adta át a hatalmat. Tehát mondhatjuk, hogy valóban Horthy tudatosan, ambiciózusan és eltökélten lépett föl a hatalom érdekében, és aztán a hatalom megtartása érdekében. 4. Károlyt sohasem készítették fel az uralkodásra. Ferenc József úgy fogalmazott vele kapcsolatban, hogy egy jóra való legényről van szó, egy kötelességtudó, mélyen keresztény uralkodó jelöltről. Békeidőben minden bizonnyal egy kiváló, a szociális királyság programját a zászlajára tűző uralkodó válhatott volna belőle, de ez nem adatott meg neki. Ő a háborúban került hatalomra, amikor is 2 feladatot kellett volna abszolválni, egyrészt szakítani a németekkel, másrészt pedig megreformálni a sok nemzetiségű monarchiát. Ez 2 olyan feladat, ami békés körülmények között is meghaladta volna egy jobban felkészült uralkodó erejét is. Éppen ezért nem lehetett más, mint aminek egy osztrák történész nevezi, egy szimpatikus Don Quixote.